A következő nóta az a bizonyos nóta, amivel elkezdtük ezt az egészet. A Torcsapda, Mennyország Turiszt. Ez az. Mi van ez Ünnepelni. Valamit mondok, szomjas vagy látom, egy üveg bort kibontok, figyelj! Nem vagy gyenge, de a szíved a száll penge, attól nem érzed magad jobban, a kocsiban magadban tudni, erős vagy persze, de a fejed már ott van a fejsze, vagy a fejben csőjében nézel, úgy már semmire nem kész észrelés. Hiába vagy bárban, de egy végén, és a vasak, a kocka el van kezdve, tőle elfelejtve, ott már hiába van ütés, aki a törvények fölmegnéz, és semmi se gonyul álló, és a szemben a végül álló. A halálozás végén, és a túljáró végén, fájra alattól a híre, veled van rá a sajtó, aki a fokolra világ mondjuk, annak balra a második nagyok, de a szervéd ezeket elnyalál, de van fizetve az útja, hogy neki nem a szentűt, a legjobb szolgáltatási útja.
A következő szám a Dynamit Teenager dal lesz. Gyerünk! Kapcsolj! Egyszerre! Hey! Gyerünk! Hey! Következő is.